vissza kell kapnod, mert te másnak idézőjelben valamilyen szinten bajt okoztál. Bőven elég az a bajokozás, hogy közvetlenül felidegesítetted. Csak ennyi. Akkor ezt vissza fogod kapni valamilyen formában. Valószínűleg azzal, hogy téged is más föl fog idegesíteni. Jó? És vissza fogod kapni. Na most gondold végig, ha végig gondolkodhattad volna az életedet, akkor az lenne, hogy minden döntésed előtt, minden cselekvésed előtt mérlegeltél volna. És viszonylag gyorsan, idézőjelben kiszámoltad volna, hogy mi a leghelyesebb döntés, vagy a leghelyesebb cselekvés adott helyzetben. De mivel van a reaktív elméd, nem ezt csináltad, hanem hoztál egy rossz döntést, vagy egy helytelen cselekvést, mérlegelés nélkül természetesen, amivel magadnak és valószínűleg másoknak is idézőjelben kárt okoztál. De a te károkozásodat vissza kell kapnod. Ha olyan sorsot választottál, hogy lassan kapd vissza, akkor lassan kapod vissza.